A francba. Kipöppentette el a maradék füvem! De én nem is vagyok. Hol is vagyok? Hüne! Na majd én most megmutatom a világnak. Szeszedlettek, hülye kocsog! Beszélj, csak úgyse figyelek. Tapra magyar. Ír a haza. Te orcátlan tacskó! Nagy öröm lesz téged személyesen kibelezni. Visszaszolgáltatja a kastélyt, Kit érdekel? cserébe kap majd néhány aranyat, mert ha megtagadja, én kibelezem! Bocs. A vár elesett. Én magam is látom a halálistent. Mi van? Üdvözlet! Te nem vagy banja? Egy barna banja medve. Így múlik el a világ dicsősége. Tanuljuk meg ezt az ü betűt. Mondjad már, hogy tücsök! Tücsök! Alig ha rejtegeti a lista többi darabját. Hoztam füvet. És előtte mennyit? 5 csupor. A legkeményebb virágmészből. De van méztapaszom. Mindent elküldtünk, amit csak kértél. Vörös az ég alja a szultán vára felett. Ostobák gyülekezete, akiknek hiába beszélek. Sok görény! Mekkorát fleselek, bazd meg! Kitekedem a gyakat. Nope. Buksi, menj innen! A franc vigyel a pofádot! Most vettem azt a drága telefonmoréja! Bele kellene írnod az én nevemet és Mikamiét. Azonnal húzz el innen. Józsi vagyok. Őrült vagyok, igen, és apró darabokra szaggatlak széjjel! Te hülye barom! Visszamenjél! Próbál, mint egy esernyővel nyomni vissza. Mondja meg a normális! Mégis épp olyan messze vágyom, ahova a szél viszel, csábít az álom. Dicsak, Buksi! Te vesztettél.